Jó estét kívánok, kedves nézőink! A Halas Televízió élő választási műsorát látják. Magyarország többi településéhez hasonlóan június 9-én Kiskunhalason is dönthetnek majd a szavazók arról, hogy ki legyen a polgármester, és kikből tevődjön össze a képviselőtestület. Választási műsorunk kedden indult, és 10 estén keresztül mutatkoznak be a különböző pártok választókerületek képviselői. Városunkban a legfrissebb adatok szerint 21.592 szavazásra jogosult választópolgár van, ez ma kora esti adat. Mai adásunkban a hármas számú választókerület jelöltjei mutatkoznak be. Ebben a választókerületben egyébként három jelöltre lehet majd szavazni, ám a mai műsorunkban csak ketten vannak itt. Kántor Ádám Péter a Mi Hazánk jelöltje, egyéb elfoglaltság miatt nem tud jelen lenni, ezt korábban hivatalosan is jelezték számunkra. Így most két jelölt bemutatkozását láthatják a következő percekben. A stúdióban köszönthetem Bagi Bencét, a Fidesz-KDNP jelöltjét, és Dudás Imrénét, a DK-MSZP és Jobbik jelöltjét. Jó estét kívánok! Jó estét kívánok! Választási irányelveinknek megfelelően a képviselő jelölteknek egyenlő időintervallumban áll rendelkezésükre a bemutatkozás. 8 percben fogják elmondani programjukat a nézőknek. Ezt az időkeretet egyébként teljesen ők döntik el, hogy hogyan használják fel, milyen arányban szeretnének beszélni. ABC sorrendben haladunk, és a bemutatkozásokat, és azt gondolom el is kezdhetjük. Elsőként megadom a szót Bagi Bencének, mutatkozzon be a nézőknek. Indul az időmérés. Köszönöm szépen. Tisztelettel köszöntöm a kedves nézőket, külön tisztelettel köszöntöm a hármas választókörzetben élőket. A műsor folyamán, amennyire az időszűke engedi, szeretnék beszélni az elmúlt években elért eredményekről, a jövőben megvalósuló tervekről, és végül, de nem utolsó sorban, személyes kapcsolattartásra kérem Önöket, de mielőtt még belemelegednénk a témába, engedjék meg, hogy bemutatkozzak. Bagi Bence vagyok, 1993-ban születtem Szegeden. Három gyermekes családban nőttem föl Kiskunhalason. Édesanyám gyógypedagógusként, édesapám kertészmérnökként helyezkedett el. Általános iskolai tanulmányaimat a 2000-es években kezdtem meg az akkori AMK-ban. 2012-ben a II. Rákóczi Ferenc katolikus gimnázium és technikumban a TEKÓ-ban érettségiztem. 2020-ban a Szegedi Tudományegyetem mérnöki karán vidékfejlesztési agrárdiplomát szereztem. Egyetemi éveim alatt tanulmányi kutatómunkám a 2018-2019-es, majd a 2019-2020-as évben is elismerték az Új Nemzeti Kiválósági Program ösztöndíjával kutatómunkámat. Jelenleg is csiszolom tudásomat a MATE Gödöllői Kampuszán agrárdiplomáciai menedzser szakirányú levelező képzésen. Gyermekkorom óta segítem a családi gazdaságot, szőlő és gyümölcsültetvényeken gazdálkodom. Továbbá egy gyümölcsfaiskolát is üzemeltetek. 2022-ben megválasztottak a Halas és környéke gazdakör elnökévé. A vezetőség tagjaival közösen szakmai fórumokkal, határszemlékkel, illetve közösségi és kulturális programok szervezésével igyekszünk szolgálni a gazdatársadalmat. 2022-ben felkértek a Halasi Városmenedzser Nonprofit Kft. Felügyelőbizottsági tagjának, ahol többek között a Csetényi Élménypark, a Martonosi Pál Városi Könyvtár és a Torma János Múzeum működését ellenőrzöm, illetve segítem. 2023-ban a Települési Agrárgazdasági Bizottság vezetőségében kaptam megbízást. A Nemzeti Agrárgazdasági Kamarával együttműködve végzem a tagok tájékoztatását és érdekképviseletét. A gazdálkodókat segítő, főként adminisztratív feladatokat látok el, illetve a termőföld adásvételi szerződések megkötését véleményezem a bizottsággal. Szabadidőmben szeretek kirándulni, sportolni, néptáncolni. Fontos számomra a magyar népi hagyományok megőrzése, ezen belül is Kiskunhalas és térsége kultúrájának ápolása. Gyermekkorom óta táncolok a Kiskun Tánc Együttesben alapító tagként. Tánctudásomat a mai napig gyarapítom a Tánc Együttes Szélrózsa csoportjában. De miért is indulok önkormányzati képviselőként? Mindig is szerettem tenni azért a közösségért, ahol élek. Gondolkodj globálisan, cselekedj lokálisan. Lokálpatriótának tartom magam én is, a hármas körzetben élek,
Így jól ismerem minden szegletét, tudom, hol lehetne még fejleszteni a körzeten. Szeretném képviselni a lakók által érkező észrevételeket, kezdeményezéseket a képviselőtestület előtt is. Hiszem, hogy együtt gondolva terveinket meg fogjuk tudni valósítani, és közösen erő vagyunk. Köszönöm szépen, a következő körben folytatom. Köszönöm szépen, 4 perc 25 másodperce maradt még. A szót a bemutatkozásra megadom Dudás Imrének. Jó estét kívánok, én is a tévénézőknek szeretettel köszöntöm önöket, különösen a hármas számú körzetben élőket, akik megtiszteltek bennünket azzal, hogy nézik és hallgatják jelölti bemutatkozásunkat. Én Dudás Imréné vagyok, Szegeden születtem 1960. október 10-én. 1982-ben kerültem Kiskunhalasra ifjú házasként. 1986-ban ugyanitt érettségiztem a dolgozók szakközépiskolájában. 1981-től egészen 2004-ig a Kiskunhalasi Állami Gazdaságnál dolgoztam, illetve annak későbbi leányvállalatainál különböző adminisztratív munkakörökben, közben pedig folyamatosan képeztem magam. 2005-ben egy biztosítás közvetítői tanfolyamot végeztem el, ennek köszönhetem utolsó munkahelyemet, a Kiskunhalas 1-es postát. Itt hivatali kézbesítőként dolgoztam, nagyon szerettem ezt a munkahelyet, talán ez állt hozzám a legközelebb. Itt is folyamatos képzéseken vettem részt, postai és pénzügyi ismereteket szereztem. Egészen 2019. február 1-ig dolgoztam itt, akkor ugyanis a 40 éves munkaviszonnyal elmentem nyugdíjba. A családomról annyit, hogy 1981-ben kötöttem házasságot, jelenlegi férjemmel együtt élünk, itt Kiskunhalason a kertvárosi lakótelepen, ott kaptunk lakást 1982-ben. Két leánygyermekünk született, Anita és Szilvia, mindketten Kiskunhalason a Szilágyi Áron is gimnáziumban szereztek érettségit, majd felsőfokú tanulmányaikat Szegeden kezdték el, és ott is szereztek diplomát. Anita lányom nagy néptáncos volt, ő azóta külföldre költözött 2010-ben, ott is folytatja ezeket a hagyományokat, egy magyar táncegyüttesnek a vezetője Londonba. Azóta családot alapított, hamarosan két gyermek édesanyja lesz. Szilvi lányom még Szegeden alapítottak családot, három gyermek édesanyja. Januárban ment vissza dolgozni. Nagyon büszke vagyok rájuk, becsülettel megállják helyüket mind a munkában, mind pedig édesanyaként. Egyéb tisztségeim, 1997 óta vagyok a társasházunknak a közös képviselője. A legjobb tudásom szerint felelősséggel és becsülettel végzem a munkámat. A közélet sohasem állt távol tőlem, mindig kritikusan, figyelemmel kísértem a körülöttem zajló eseményeket. Baloldali és szociálisan érzékeny emberként nyugdíjas koromban vállaltam aktívan szerepet az ellenzéki előválasztáson, később pedig csatlakoztam a helyi DK csoporthoz, és jelenleg a helyi ellenzéki összefogás jelöltjeként indulok a választáson. Hobbim mostanában már a kertészkedés, nagyon szeretem a filmeket, különösen a krimi áll hozzám a legközelebb, de igazából az igazi kikapcsolódást az unokáimmal töltött minőségi idő jelenti a számomra. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen, 4 perc 26 másodpercnél állt meg a számláló. Bagi Bence számára 4 perc 25 másodperc áll még rendelkezésre, halljuk a gondolatait. Köszönöm. A előző ciklusokban Hunyadi Péterrel fejlődött ez a körzet, az itt élőkkel jelentős sikereket értek el. Az elmúlt hónapokban én is bekapcsolódtam képviselő úr munkájába, javaslatokkal segítettem őt a munkája elvégzésében. Fontosnak tartom, hogy a elmúlt ciklusokban, illetve az elmúlt 5 évben megvalósultak a következők. A Kölcsey és Kazinci utcák gyalogátkelő helyeinek akadálymentesítése az 53-as számú főút mentén. Felsővárosi általános iskola melletti járda felújítása. Kertvárosi lakótelepen játszótér kialakítása a Práger Ábrahám utcában. Híd, csónak, illetve Magyar utcákban
járdaépítés. Kertvárosi lakótelepen zárt kukatárolók kialakítása. A Bundzsák Dezső városi sportközpont is fejlődött, birkózó csarnok épült benne, tánchagyományok háza megépült, a futókör kialakult, illetve játékterek felújítása megtörtént, illetve építése. A Csetényi Élménypark kialakítása. Szilády utca óvoda felújítása. Kertész utcai útépítés, Felsővárosi Általános Iskola Pacsirta utcai bejáratának rendbetétele. A Kiffer utcai vízelvezetés rendbetétele. A Karacs Teréz utcai Japán Cseresznye liget telepítése. A Jókai utca felújítása, valamint a közvilágításának kiépítése. Közterületi figyelőkamera rendszer fejlesztése a körzet számos területén megtalálhatóak. Köszönöm, a következő körben folytatom. Köszönöm szépen, 2.41-nél állt meg a számláló, és Dudás Imréni számára adott a lehetőség a bemutatkozás folytatására, vagy a programismertetésre. Öné a szó. Jó, köszönöm szépen. Nyitott szemmel járva a városban, és személyesen végigjárva a körzetet, azért elég sok problémával találkoztam. Az első talán a tájékoztatás és a kommunikáció hiánya. Nem ismerték a képviselőt, nem hallottak felőle. Örvendetes, hogy a kertvárosi iskola környéke nagyon szépen fejlődik. Jelenleg is bölcsöde építésébe kaptunk támogatást, 540 millió forintos uniós támogatást. Azonban az itt élők nem hallottak róla, illetve nem tudják konkrétan, hogy hova fog ez megépülni. A kertvárosi lakótelep a kukák környéke nagyon elhanyagolt, most ez megoldódva látszik, itt a képviselőjelöltársam is említette, hogy épülnek a zárt kukatárolók. Folytatni kell a Gárdonyi utcában a járdaépítést, az eddig megépült 20 méteres szakaszhoz, az ott élők is hozzájárultak családonként 60 ezer forinttal. Befejezéséhez érkezett a Dózsa-György út, amely tavaly lett felbontva, a vízhálózat korszerűsítése véget. Köszönet illeti a lakók és a közlekedők türelmét is, és a lakóknak pedig az anyagi hozzájárulást. A csapadékvízelvezetés és a vízhálózat korszerűsítése a körzet további részén is felülvizsgálatra szorul. Mondjuk a Kiffer utca is hagy még némi kívánnivalót maga után szerintem. Nem csak a Semmelweis téren élők, de a város lakói is nosztalgiával tekintenek a virágos szökőkutas térre. A tér rendezésénél azt figyelembe kell venni, valamint a játszótér felújítása is szükséges lenne. 2019-ben választási ígéret volt a Csipke gyógy és termálfürdő több milliárd forintos beruházása. Akkor 2023-as dátum volt a cél, sajnos erről sem hallani információt. 2023. január eleji információ, hogy 2023 őszén talán le lehet tenni az alapletételt. És ma már 2024-et írunk. A kórház élén történt főigazgatóváltással kapcsolatban is nagy a bizonytalanság a város szerte. Sajnos nem tudják az emberek, hogy mi zajlik körülöttük, a városlakók igénylik a tájékoztatást, kommunikációt, talán akkor megszűnnének a találgatások is. Szeretnének mielőbbi válaszokat kapni. A kórház és a Semmelweis tér kereszteződése is igen balesetveszélyes, úgy tudom, vagyis úgy hallottam a beszélgetéseim során, hogy ide körforgalom lett tervezve. Reméljük, hamarosan elkészül. A felsővárosban, a lakópihenőövezetben a közlekedési káosz sem könnyíti meg az itt élők helyzetét. Sokan az átmenő forgalomnak használják a Bajza-Bátori utcákat, sokszor túlhaladva a sebességhatárt is. Itt javasolt lenne egy sebességmérő box alkalmazása, vagy többször sebességmérés. Az itt élő lakók több éve beadták kérelmüket a lakóövezet közlekedésének felülvizsgálása, érdemi döntés még nem született. A Jókai utca fele pedig igény lenne egy gyalogátkelő telepítésére, itt ugyanis a Jókai utca elején az óvodánál van gyalogátkelő hely, többen szeretnék, hogyha az utca közepetáján vagy végén is lenne egy
gyalog átkelőhely. És ugyan nem csak ehhez a körzethez tartozik, de érinti. Az 53-as elkerülő út megépítése nagyon fontos lenne. Nagyon sokszor előfordult már, vagy kértük. Én azt gondolom, ha Soltvadkerten el tudták intézni, nekünk is talán sikerülhet. Köszönöm. Köszönöm szépen. 16-on állt meg a számláló. Fel is jegyeztem, de kollégáim is mérték. 2 perc 41 áll rendelkezésre még a jelölt úrnak. Halljuk. Köszönöm szépen. A továbbiakban szeretném a jövőbeni terveimet ismertetni. Polgármester úrral és a képviselőjelölt társaimmal továbbra is a Kiskunhalas 2030 koncepciót, mint hosszú távú városfejlesztési stratégiát követjük. Ezt a képviselőtestület legutóbb a március 28-ai ülésén vizsgálta felül. Megismertem a választókörzetemet, az elmúlt időszakban sokat tudtam beszélgetni az itt élőkkel. Tudom, mit szeretnének, és a képviselőtestületben ezek megvalósításáért fogok dolgozni. Fontosnak tartom, hogy megvalósuljanak a következők. Csapadékvíz elvezetésének kezelése az Álmos és a Kmet Sándor utcákban. Karasteréz utcai útépítési közösség létrehozása, térrendezés, illetve forgalmi rend kialakítás. A Nagyszeder utcában járdafelújítás szükséges. A Széchenyi és Bajza utcákban gyalogátkelőhely akadálymentesítése. A Bajcsi-Zsilinszky és Magyar utca útburkolatának felújítása. Kiffer utca csapadékvíz elvezetés kezelése. Lakossági járdaépítés például a Jókai utcán is, és felújítási projektek támogatása. Gyalogátkelő helyek számának növelése, a kopott útburkolati jelek megújítása. A Csetényi Élménypark továbbfejlesztése, amire nemrégiben újabb forrásokat biztosított a pályázati lehetőség. Trafibox kihelyezése a Jókai utcán. Kamerarendszer bővítése, lakossági útépítési projektek támogatása. Most megköszönöm a figyelmet, és a következő körben folytatom még. Köszönöm szépen. A jelölt hölgynek 16 másodperce van. Halljuk. Köszönöm szépen. Június 9-én válasszák azokat a listákat, ahol a DK logója van, tehát kérem, támogassák majd a DK-MSZP Jobbik helyi együttműködését, hogy egy gondoskodó Kiskunhalast tudjunk építeni a jövőben. Hajrá, Halas! Köszönöm szépen, az idő elfogyott. Köszönöm. És akkor a jelölt úrnak még maradt ideje, halljuk. Köszönöm szépen. Kiskunhalas választópolgárai megtalálnak bennünket a piacokon, szerdán és szombaton, illetve a vásárban is. Szobafórumokat fogunk tartani, lesz választási gyűlésünk is. Minden jelöltünk elérhetősége nyilvános, akiben merült fel kérdés, keressen minket bizalommal. Ezúton szeretném megköszönni a lehetőséget a Halas Média munkatársainak, hogy ismertethettem programomat, és nagyon szépen köszönöm a választópolgárok figyelmét. Arra kérném Önöket, hogy június 9-én támogassák Fülöp Róbert polgármester úr és csapatát, a Fidesz-KDNP jelöltjeit. A harmadik körzetben élőket pedig arra kérném, hogy szavazatukkal támogassanak engem, mint képviselőjelöltet, hogy együtt fejlődhessen a városrész és Kiskunhalas is. Hajrá Kiskunhalas, hajrá harmadik körzet! Köszönöm szépen! Köszönöm szépen, úgy gondolom, hogy ez a 2 másodperc már elmegy akkor az idők tengerében. Köszönöm, hogy itt elmondták a programjukat, bemutatkoztak, megismerhették Önöket a szavazók, és arra kérem Önöket is, hogy majd hétfőn este a 4-es körzet jelöltjeit is nézzék meg velünk ugyanígy. Kedves nézőknek mondom, hogy 19 óra 30-kor hétfőn este egy újabb jelölti bemutatkozóval várjuk Önöket. Szép estét kívánok, viszontlátásra!